Persze, hát érdekből nem mondanák ki a hülyeségeket, de kétlem, hogy Toroczkai Lászlón kívül Magyarországon van még értelmes ember. Jakab Pétert gondoltam még annak, de mikor követte Gyurcsánynak a vonalat, hogy külföldi ne szavazzon, és a saját szavazóbázisukat elkúrták, ami lehetőség lett volna, mert ugye Magyarországon minden Orbán függőségben van, hát kétlem, hogy teljesen normálisak. Ezt nem tudná nekem Einstein se elmagyarázni, leállnak vele is vitatkozni. Szóval a lényeg az, hogy a Torockain kívül nem nagyon normális. Nézzük Orbánt a béketervével. Egy olyan ember beszél arról, hogy békét akar, ember életet, aki leszarja, hogy ha nem jutok pénzhez, akkor öngyilkos leszek, menés tovább. Akinek az ember élet egyáltalán nem számít, sőt inkább abba keresztbe tesz, mert egy olyan mocskos zsidó, nem tudok más mondani, hogy olyat még az Isten se látott, mint a papok hasonlók. Tovább megyek, ez az ember akar békét, de hogy? Az egész történetet előről elmesélem. Először elment a NATO-hoz, hogy megvédje a NATO őket az oroszoktól, hogy a NATO-ra települne, és akkor hát a cseh főtitkár mondta, hogy nem, mert nem avatkozik bele a NATO még a háborúba. Akkor gondolt egy nagyot, aki emberéletet akar menteni, melyik ország ember életét majd ezen össze fogunk veszni egy picit, mert először ukrán életet akart menteni. Aztán jött a nagy fordulat, az nekem nem jó. Akkor Berlinben azt mondta, hát bizony az agresszió volt, meg nem is véd meg minket senki. Aztán hajlott egy nagy kanyart, azt mondta, hogy van egy béketerve, amiben Ukrajnát elmarasztalja, magyarul kisemmizi, hogy Ukrajna semmit nem kapjon, és fejezzék be háborút, tegye le a fegyvert magyarul Ukrajna. És akkor gyakorlatilag Ukrajna teljesen ki lenne semmizve, Oroszország jól járna vele, de értik, ez a fordulat. Ez a fordulat. Mint hogyha azt mondom ma, annélkül, hogy Toroczkai tett volna egy hülyeséget, hogy Toroczkai milyen jó ember, aztán holnap reggel kiadok egy videót, nem, Toroczkai ez egy rohadék szarember, ezért, meg azért, meg azért. Nem. Én ha valamit mondok, hogy hiteles ember akarok lenni, amikor van tartalom, amit meg lehet érteni. Na most a másik kérdés az, hogy én jól járok-e az igazsággal. Hát nem. Nem. Azért, mert Toroczkaiék még becsületesek voltak, nem lopták össze magukat olyan vagyonnal, így most nagy valószínűséggel, hát nem éheznek, de nem állnak olyan kilátásra a helyzetben, mint én, de ők nem tudnak segíteni. Persze, sokkal értelmesebb lenne, ha ezt nézzük, hogy én is egy szar jellentelen senki lennék, hogy jaj, most Orbán milyen jó az a béketerv, majd meghal megint miatta, vagy 20 millió, meg elmenekül még a maradék 5 millió is, milyen jó az az Orbán, és akkor hát, ha kapnák valami alamisnát, hát az anyjuk picsáját azt. Nagy valószínűséggel Toroczkaiéktól semmilyen segítséget nem fog kapni, mert azért tényleg olyan helyzetben nem állnak, valószínű, tudnának segíteni, nem is ez már az ő lelkismeretük. De nem is ez a lényeg, hanem az, hogy az igazság oldalán állunk. És nem akarok magamból hülyét csinálni.